Boszorkány! Nagyon kevés! Kurva jó lett! Lassan kanyarodik, kurva lassan kanyarodik! Nem baj, adják át! Legyen a kocsik felé! Hát öreg nyugdíjas, nem az a kapkodós. Hát ez kurva jó! Nem vegyük fel, boszorkányt üldözni? Menjél föl! Csapjuk le az égből! Azt tetszett bennem. Követ még egy vadászat. Valami fura tárgy van a radaron, fiú! Ez mi volt, zavar? Nem! Hogy mi meg a fejet? Így elhagyod a kalapját! Ellenségem betolaszkodott! Ez nem is boszorkány, ez egy mexikói. Nem hiszem. Nagyon. Ott a légvédelem. Mivel szedd a betolakodót. Ezt jól le lehetne úgy találni. Most. Nem inni a kalapját. Hé! Süllyed! Hé! Hé! Lemerült az arcsi! Ennyi volt, pusztítál volt. Ez tök jó volt.